Nem veszi a hangod, bár szerintem venni fogja. És miért nincsen ott? Nem mondod a Csioli, cső. Gyere be. Gyere. Gyerünk az elevatorbe. Na. A gyárlagos videó lesz. Ott lehet, hogy kicsikét rage-elni fogok, bár nem hiszem. Hát, megvalósult az, amit nem akartam, szóval inkább nem csinálom. Hogy? Mert azt mondanátok azt, hogy a falon átlőttem, egy pont akkor lőttem, akkor még kimúlt a fegyó. Ja. Ha ezt valószínűleg letiltja a YouTube, akkor nem fogjátok látni. Csioli! Ez új is. Hogy merre jó istenem van a... Jaj, ma fölrakta! Jó, oké, hát föl van. Erre régebben még amúgy lent volt, nem fönn. De nem tudom, mi történt, hogy följebb rakta. És most már lehet az, hogy nem ilyen rossz minőségűek lesznek a videóim, hanem jobbak lesznek, majd fogok kapni egy új telefont. Szóval, ja, sokkal többet bire. Na. Ez jó. Ja, az. Az már több ezerszer is megvan. Hú. Aztán. Nem is tudtam lőni. Amúgy nem tudom azt, hogy ilyenkor nekem miért rakja abba azt, hogy odahúzza. De legalább egy kis könnyítésem van. Hogy merem az ellenfél. Csak az igaz az, hogy nagyon lassan húzza oda, de akkor is odahúzza. Úgy megy, mint egy csiga. Ajjaj, a headshotokat, azokat úgy nyomom, mint a fészkes mene. Jó, arra vala. Itt van-e? Itt megy a pali valamerre, hallom? Itt van valamerre. Ott van hát. De miért nem akarja ezt elhúzni? Ilyenkor. Köszönöm szépen, hogy elhúztad, mert az előbb így ezt nem engedte. De és végre most már egy nagyobb telefonon fogok játszani. Honnan tudta azt, hogy itt fogok várni? Na, hogy? Elmondom, hogy amúgy veszi a mikrofonban, hogyha egyáltalán veszi, akkor fölösleges beszélnem. És már tudom, már nem a pali. Az igen, a pali az elszórakozik, ő csak belevág a lecsóba. M1 Grand, az nagyon jó.
Én nekem legalábbis ez a kedvenc pisztom, hiába egy limitált kiadás, de nekem ez... Lehet ezt bárminek mondani, ne kössetek bele. Ez merre jó Istenbe csövel? Honnan vett ez észre? Milyen van neki? Jó is szkópozni szokott. Szóval... És én nem annyira szoktam szkópozni, mert szerintem nem kell szkóp. Ez így... Ott volt, láttam a sebem! Na, hogy? Még ezt beirányítok, akkor lemegy a nap. Mire van ennek a Palinak? De hogy van ilyen jó szkópja? Ó, ott vagy. Na. Ott van Pali. Mi a jó Istenet csinál ez? Na jó, ő amúgy itt van szerintem. Nem. Hogyan tudok mindig ide leszpannolni? Nem tudom. Bajt, azt úgy ki kell szkópolni, mint a... Ajjaj. Hát én ebben a pályában vagyok a legjobb. Most ő megnyerte. Ja. Na, az legyen az. Nézzük meg, mi van a sztorban. Mondjuk Future, meg a Mythic, az nagyon collect. És miért pont a 100-as tort mutatta be? Hát jó, nekem aztán van ebből annyi. Hát nem lesz nekem ez beállítva, az is biztos. Nem, azt szerintem a limited, azt szerintem az én limitedem, az ír kb. Egy ilyen secretet. Most már azt várom, hogy végre a telefonomon már tudjak játszani. Brawl Stars a legújabbikon. Mi a? Na! Hogy? Monkey like a tree. I hate knife because I don't kill very well at knife. Yeah. But rivals I kill I have some mennyi, vagy hogy nem tudom kimondani. I kill very well at rivals of knife. Vagy at knife. Nem tudom. I don't speak very well at English, but I hope not. Vagy yeah? Nem tudom.
akik ezt nézik, angolok, tudni fogják azt, hogy én nagyon sok helyes én mindent elrontottam, amit így mondtam. Szia, bátyus! És most mi? Hé! Na jóval! Most tudok killálni. Na. Itt lesz valami erre a pali, azt most megmondom. Itt van-e? Amúgy. Ó. Jó, hát nem tudom. A pali az így el van egy magába, komolyan. 0 csillagom van. De ezt most mire érti? Lehet, hogy level 8-as vagyok, de... De ti nem tudjátok, mióta játszottak. Az a baj az, hogy mindig resetteli egy hónap után, szóval nem mutatja. Szóval most mi a helyzet? Magyarok bátyusára esküszünk, hogy FPS flickezni tovább nem leszünk. Már. Nem akarok már. De se tudom, mit csinál amúgy a pali. Na, végre. Mert most kellettem nemrég, szóval nem tudom azt, hogy most mi van. Na! Ott megy a pali. Ez most ugye szórakozik vele az, hogy direkt elbújt. A pali az van, már itt van. Mit mondta, egy lövedék, vagy nem tudom merre ment, de valamára elment. Hallottam a jeges golyót lecsapódni. Oda. Na, belakadt a játék! Ne már!